Folytatjuk a Pueblos Mágicos sorozatot, amiben nem kisebb vállalást tettem, mint hogy bejárom Mexikó mind a 132 varázslatos települését. A mai videóban olyan helyeket fogok nektek bemutatni, amik kevéssé ismertek, és mégis kár volna kihagyni őket. Ha láttad az előző videót, akkor már kaphattál belőle egy kis ízelítőt, Quetzalán természeti kincseiről lesz szó. Maga a város 1000 méter magasan a trópusi esőerdők ölelte hegyekben található, így több vízesés, cseppkőbarlangok, túra lehetőség és egy 3. század óta fennálló piramis is várja az ide látogatókat. Ez a Dani jelenti, vágjunk bele! Ajánlott kocsival érkezni, ugyanis a központtól 10-15 kilométerre vannak ezek a helyek, úgyhogy hát sokkal könnyebb a saját tempónkba bejárni őket. A központban adnak térképet is, de a helyiek is nagyon segítőkészek, és könnyű megtalálni ezeket a helyeket. Elképesztő méretű, egymással összefüggő, gyakran fel nem tárt barlangrendszerek vannak itt. Azt, hogy ezek a barlangok veszélyes helyek, jól mutatja egy 2004-es expedíció, ahol brit barlangászok hát majdnem bent ragadtak egy ilyen barlangba, hogy elöntötte a belvíz, és hát csak annak köszönhetik, hogy túlélték, hogy nagy gyakorlattal rendelkeztek, illetve voltak, akik valódi helyismerettel rendelkeztek. Egészen 1000 méter hosszú alagútban vagyunk benn, vagy hát ilyen cseppkő barlangban, és 7-800 méterre mélyre jöttünk le, és nem látszik semmi. Mira, esta imagen está increíble. Sí, vas para acá. ¿Es una doña? Sí, por la que está por mí. Mire, la visita. Egy jó tanács, minimum edzőcipőbe gyertek, és ne a legszebb ruhátokba. A legdurvább, hogy ez magánkézben van, és a legtöbb barlang itt magánkézben van. Úgyhogy helyiek szervezik meg maguknak az ilyen turista csoportokat, akiket lehoznak. És hogy mit tesz egy cseppkő barlangot igazán különlegessé? Hát a látvány mellett az az idő, amire szükség van, hogy kialakuljanak maguk a cseppkövek. Most figyeljetek, az átlagos kialakulása évente 0,1 mm, és a leggyorsabban növekvők is, ahol kálciumkarbonát és széndioxid válik ki ugye a vízzel együtt, az is csak 3 mm tud nőni egy évben. Ez azt jelenti, hogy egy méteres oszlop az minimum 900 év, de lehet, hogy több évezred alatt alakul ki. Videózás közben többször lemaradtam a csoporttól, és egyedül azzal az egy fejlámpával hátra-hátra nézve elég hátborzongató volt itt a sötétség. Természetesen az egész barlangrendszer nincsen feltárva, és hát szeretném felhívni mindenkinek a figyelmét, hogy még véletlenül se jusson eszébe idegenvezető nélkül bejönni. Egyrészt a szűk helyek és az omlásveszély miatt, másrészt hát ugye el is lehet itt tévedni.
A vezetett túra nagyságrendileg olyan 1000-1500 forintba került, és 1 órát tartott az oda és vissza út. You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Csak ennyire izzadtunk le. Barlangászás után pedig átmentünk az egyik vízeséshez itt a környéken. Igazából azt mondanám, hogy ezek beleférnek egy napba, csak induljatok el időben. Ezeken a helyeken fürdési lehetőség is van, mi is felkészülten érkeztünk. Átöltözési lehetőség az már kevésbé, viszont amit szerettem volna kiemelni, hogy vannak ezek az ilyen hibrid vízbe is használható, ugyanakkor kemény talpú cipők, na ezek nagyon jól tudnak jönni ilyen túrázásoknál, illetve vizeséseknél. Ugye korábban már említettem, hogy húsvétkor jártunk itt, és nem tudom, hogy egyébként ilyen sokan vannak-e, de ezen a napon rengetegen voltak. Nem értünk ki későn, és így is a legjobb helyeket már elfoglalták, úgyhogy egy kicsit olyan fura érzés volt, hogy kiszorultunk igazából a fősodorból, és úgy érezte az ember magát, hogy ott vagyunk a helynek a közepén, de olyan kicsit olyan kellemetlen volt. Fürödni, hűvös volt a víz, így annyira nagyon nem esett jól, meg maga a tömeg annyira nem volt vonzó, úgyhogy itt nem maradtunk sokáig. Quetzalán környéke tele van vízesésekkel, tucatnyi van belőlük. Következő, amit szerettünk volna megnézni, a Tres Caídas nevezetű. Gyakorlatilag az út az őserdőn átvezet, itt a dzsungelen. Kis ösvényt kialakítottak, de körbe vége láthatatlan dzsungel. Már egészen le nem jutottunk, hogy másra is maradjon idő. Maga a panoráma, illetve hát ez a dzsungel túra, hogy itt ebbe az ösvénybe caplattunk, azért az élményért megérte belevágni. A nap egyik fénypontja következett a Corazón del Bosque nevezetű vízesés, azaz az erdő szíve, és hát rá is szolgál erre a névre. Volt egy vicces kis sztori, nem tudom mennyire anekdota jellegű, vagy mennyi a valóságtartalma, de én most ezt így továbbadom nektek. Szóval történt, hogy amerikaiak szerették volna egy helyi bácsitól megvenni a hegyekben álló kis viskóját, amiben ugye hát folyóvíz, meg áram, meg ilyesmi nincs is. És akkor ment a húzavona, hogy nem eladó. Mondták, hogy de, megvásárolnak, és mondták, nem tudják megfizetni, de, van pénzünk. És akkor így kérdezte, hogy hát látják, úgy kelet felé azokat a hegyeket, na hát addig tart igazából a telek, illetve a másik irányba is, ameddig így látnak a domboldalba, az még az övé. Ezen kívül meg van egy ilyen fel nem tárt balra rendszer is, így igazából felmecsülhetetlen természeti kincsek birtokosa az úr, úgyhogy ez megfizethetetlen. Nyilván nem lett semmi az adásvételből, de elképesztő, hogy itt magán kézben vannak ezek a területek, vagy legalábbis egy részük. A Corazón del Bosque nevű vízeséshez pedig hát célszerű valakit fölfogadni. Nekünk 200 pezunkba került, hatunknak, mert egyébként ilyen magánterületeken keresztül, meg fel a hegyekbe, meg az őserdőn keresztül kellett jönni, úgyhogy sose találtunk volna ide. Bár van egy kijelölt út is, de azt mi meg nem láttuk, hogy hol lehetne bejönni. Úgyhogy most már elérünk, egyébként a belépő az még ezen kívül 60 peso.
Hihetetlen, hogy ez is magánterület. És ilyen csönd van. Jó 20-30 perces séta így az esőerdőben. Itt ugye azért megvan az ösvény. De magától a főúttól egy 20-30 percnyire kell besétálni, lesétálni itt az erdőben. Teljesen váratlanul, ahol elkezdődik maga a vizesésnek a területe, volt egy éttermi rész, tehát lehetett ételt is venni, italt is magunkhoz venni, de igazából nem egy kiépített hely, és ez látszott egyébként az embereknek a létszámából is, tehát ha valaki olyan, mint én, hogy szereti ezt a nyugodtságot, meg ezt a kis elvonult erdei létet, akkor annak tetszeni fog ez a hely. Az, hogy egy ilyen túra végén megérkezünk, és el lehet sétálni a vízesés alatt, az annyira fantasztikus volt, hogy el sem tudom mondani. Hát azt hiszem, hogy nem is kérdés, hogyha össze kéne foglalni, hogy megérte ezeket a túrázásokat vállalni, abszolút megéri. A vízeséses túra után pedig kocsiba ültünk, hogy felkeressük a közelbe levő piramisokat. Ahova jöttünk, az nem egy kimondottan nagy vagy felkapott hely, úgyhogy a helyieknek az útba igazítására is szükség volt, de egy olyan negyed óra, fél órán belül sikerült megtalálni a helyet. Költségek is a szokásosan barátságos árat hozták, a belépő 65 pezóba került, parkolásért pedig nem kellett külön fizetni. Nézd ki a citromfa! Itt nőnek rajta a kis citromok. Két dolog, ami kimondottan tetszett nekem a helyen, az egyik a bejáratnál levő kis botanikus kert, és mivel vezetett túrával mentünk, azt is bemutatták nekünk, illetve maga a helynek a nyugodtsága, itt a természetben gyakorlatilag az őserdő közepén volt egy ilyen kis városállam. Majdnem biztos, hogy rosszul fogom mondani, tehát ahol vagyunk, az a Yolichan nevezetű hely, a totonék indián törzsnek az egyik ilyen kulturális központja, amit hát Krisztus után ilyen 200 körül alapítottak, és 900-ig használtak is. A ma ismert neve a Nahuatl nyelvből származik, és éjjeli menedéket, éjjeli házat jelent. Az idegenvezetésért is inkább csak ilyen jelképes összeget kérnek, de mivel helyiek foglalkoznak ezzel az egésszel, őket lehet vele támogatni, így szerintem érdemes rászánni ezt az összeget, illetve például a mi esetünkben egy diáklány volt az, aki ebből a faluból származik, és hát tud mindent, bemutatja a növényeket, a történelmet, úgyhogy érdemes erre rászánni a keretet.
Maga a körút az hát nagyon maximum 1 óra, de ha már eljuttok Quetzalánba, semmiképp ne hagyjátok ki, illetve hogyha nem lesz rá lehetőségetek, akkor pedig a képek beszéljenek. A napot pedig a szállásadónk múzeumába, magánmúzeumába zártunk, tehát teljesen magángyűjtemény, illetve kézzel készült holmik vannak itt. Fosszíliák, régi pénzérmék és bankok, kézzel faragott tárgyak, illetve régi használati tárgyak, mint telefonok és írógépek is vannak. És ez is egy szelete a történelemnek, és nekem kimondottan tetszett a személyes jellege, hogy a szállásadónk élete van benne gyakorlatilag. Ha tetszett a videó, akkor kérlek ne felejts el egy lájkot nyomni rá, illetve ha szeretnél hasonló tartalmakat látni, akkor iratkozz fel a csatornára. Köszönöm, hogy ezzel is támogatsz. Ha még nem láttad, akkor itt Quetzalán városáról és piacáról nézhetsz meg egy videót, itt pedig a Pueblos Mágicos sorozat korábbi részeit találod.